Robotika, automatizáció, digitalizálás, többek között ezek voltak a témái annak a műhely konferenciának, melyet a Hímer ház báltermében tartottak kedden. Ha velünk tartanak, megtudhatják a részleteket. Alba köszöntötte a Hímer házban a tanácskozás résztvevőit. Egyre többet hallhatunk arról, hogy a negyedik ipari forradalom, vagyis az ipar 4.0 korszakát éljük. A robotizált gyártórendszerek, az egymással kommunikáló gyártó-megmunkáló gépek egyre elterjedtebbek. A Magyar Városkutató Intézet a Prosperis Alba Kutatóközpont megbízásából végzett reprezentatív kutatást a várható gazdasági és társadalmi hatásokról, melynek keretében a lakosságot, valamint a cégvezetőket kérdezték meg. Az eredményekről a konferencián Ruf Tamás számolt be. A szakember elmondta, ellentmondásos eredmények születtek. A mai konferencia témája a negyedik ipari forradalom, vagy más néven sokszor halljuk az ipar 4.0, és ezt próbáljuk körbejárni szakemberekkel, cégvezetőkkel, illetve egy olyan kutatásról is beszámolunk ezen a konferencián, melyet a intézetünk, a Magyar Városkutató Intézet a Prosperis Alba Kutatóközpont megbízásából készített tavalyi év folyamán. Székesfehérvári lakosokat kérdeztünk meg, hogy mit tudnak az ipar 4.0-ról, vagy milyen érzéseik vannak, akár milyen ellenérzéseik vannak ezzel a folyamattal kapcsolatban, illetve nagyvállalatok, Székesfehérváron működő és tevékenykedő nagyvállalatok és kis és közepes vállalkozások vezetői körében végeztünk személyes interjúkat, illetve úgynevezett fókuszcsoportos vizsgálatokat, és tőlük is az iránt érdeklődtünk, hogy ők hogyan élik meg, illetve a mindennapjaikban, munkájuk során hogyan van jelen ez a folyamat, amely én úgy gondolom, hogy most már nem csak a gazdasági szereplők, hanem lassan a lakosság számára is egy kikerülhetetlen folyamat a világban. És mi volt a reakciójuk egyrészt az a lakosságnak, és másrészt a vállalatoknak? Nagyon érdekes, én úgy gondolom, hogy a lakosság körében, illetve a cégek körében is bizonyos területeken kicsit ellentmondásos a megítélése ennek a folyamatnak, illetve én úgy gondolom, hogy főleg a fehérvári lakosok körében inkább sokszor információhiány, illetve tudáshiány áll ezen ellentmondásos viszonyuláshoz, ehhez a folyamathoz. És nagyon érdekes volt látni azt is, ugye, hogy a nagy multinacionális vállalatok szinte el sem tudják kerülni, és nem tudják azt mondani, hogy nem foglalkozunk ezzel a témával, hiszen olyan komplex gyártósoraik és termelési rendszereik voltak eddig is, amelyek mindenképpen igénylik, hogy az újabb információtechnológiai folyamatokat és termelési módszereket átvegyék, illetve beépítsék a saját termelési láncukba. És természetesen látható az is, hogy a kis és középvállalkozások körében pedig azért nagyon sok helyen még kapacitási hiányokkal rendelkeznek a vállalkozások, azaz nem csak az anyagi források hiányoznak, hanem az a szakembergárda, az a know-how, amellyel biztosíthatják, hogy a saját cégüknél is ipar 4.0 megoldásokat alkalmazzanak. Ugye a mai konferencia azzal is foglalkozik, hogy milyen hatásai vannak a gazdaságra a Székesfehérváron és a társadalomra. Erről mi az, ami elmondható? A kutatásból látszik az, hogy a székesfehérvári lakosok Fehérvár gazdaságát jó állapotban lévőnek tartják, és gondolják, és úgy gondolják, hogy a jövőben is ez megmarad, és valóban az eddig tapasztalt fejlődés az a jövőben is folytatódni fog. A lakosok körében, és természetesen a cégeknek is ezzel a kérdéssel kell foglalkozni, a legnagyobb kérdés az, hogy milyen hatással lesz a munkaerőpiacra, hogyha megjelennek az ipari robotok, és nagy mennyiségben ezek termelésben állnak a cégeknél. Itt valóban én úgy gondolom, hogy egy nagyon nagy ellentmondás tapasztalható. A lakosok egy része azt gondolja, hogy itt gyakorlatilag meg fognak szűnni a munkahelyek, és valóban csak gépek fognak működni. Másrésztről pedig a cégek vezetői, illetve munkatársai elmondták a kutatás folyamán, hogy erről nincsen szó, hanem az emberi munkaerőre szükség lesz természetesen a jövőben is, de elképzelhető, hogy a kompetenciák, a tudások területén változnia kell
a Székesfehérváron dolgozó embereknek is, és más tudásra, más kompetenciákra, más képességekre lesz szükség, de mindenképpen akár a döntések területén is az emberi erőforrás az nélkülözhetetlen lesz a jövőben is. Hiszen olyan komplex gyártósoraik és termelési rendszereik voltak eddig is, melyek igénylik, hogy az újabb információtechnológiai folyamatokat és termelési módszereket átvegyék, illetve beépítsék a saját termelési láncukba. A KKV-k esetében kapacitás, szakember és anyagi forrás hiánya jellemző. Ezek mind szükségesek ahhoz, hogy az ipar 4.0 megoldásokat alkalmazhassák. Tanulni viszont addig is van kitől. A Maher ZRT például ebben a tekintetben 2018-ban mintagyárrá vált. Alapvetően az volt a cél, hogy a nagyvállalatok mellett egy olyan KKV is részt vegyen, aki be tudja mutatni, hogy van átmenet a között, hogy majd mit kell elérni a jövőben, és egyáltalán milyen lehetőségek vannak az ipar 4.0 megoldásokba. Az ipar 4.0 véleményem szerint nem cél, egy megoldási lehetőség a versenyképesség érdekében. És mi azt mutattuk be az odalátogatóknak, akik körülbelül 150-180 főt jelentett, több mint 100 cég látogatott meg bennünket az elmúlt másfél év során, hogy hogyan lehet a stratégiához igazítani azt az innovációt, amellyel versenyképesek maradunk. És ebbe természetes beletartozott több olyan elem a megoldások közül, amely akár a technológiát jelentette, akár pedig az ellátási láncnak a korszerűsítését. Hogyha ezt gyakorlatban így a néző el tudja képzelni, az mit jelent egészen pontosan, mi mindent láthatott az, aki önökhez ellátogatott? Két része volt, az egyik egy úgynevezett demonstrációs elem volt, amikor bemutattuk, hogy mi mindennel rendelkezünk mi, és hogy jutottunk el ide, melyek voltak az alapok. A második rész pedig egy-egy konkrét megoldást, például ami nagyon érdekes, hogy egy prediktív karbantartást, ami már nem csak egy meghibásodás esetén lévő javítást, hanem hogyan tudunk adatok alapján következtetni arra, hogy mikor kell egy gépbe cseréket, és hogyan biztosítjuk a gépek működését. A digitalizáció, az automatizálás korában vagyunk, és hogy ebben mennyire leszünk sikeresek, az meghatározza majd a város jövőjét és az életminőséget is. Ezt már a város polgármestere mondta. Hozzátette, ez kihívás, és erre fel kell készíteni a várost, hiszen már nem a jövőről van szó, hanem a jelenről. Drasztikusan és gyorsan terjed a robottechnológia a székesfehérvári gazdaságban, nyilván elsősorban az iparban, de azért megjelenik már a kereskedelemben és különböző szolgáltatásoknál is, és én azt várom, hogy ez az egyébként is rohamos tempó tovább fog nőni és tovább fog erősödni, azaz ez mindenképpen egy olyan kérdéskör, amivel érdemben kell foglalkozni. Annak idején ennek a kérdésnek a pontos tudományos háttere vonatkozásában a felmérések elkészítésére, egyáltalán a kutatások lebonyolítására jött az alapötlet, hogy a Prosperis Albát alapítsuk meg. Ezért örülök annak, hogy gyakorlatilag az első nagy kutatási eredmény és konferencia az pont ebben a témakörben kerül a cég által megszervezésre. Én köszönöm szépen mindenkinek, aki szakemberként részt vett ebbe a kutatásba, aki részt vett a különböző interjúkon, a kutatásokban, elmondta a saját véleményét, álláspontját, mert így most kapunk egy első képet, hogy ahogy mondani szokták, honnan indulunk. És hát a kutatás egyértelműen beigazolta azt a problémát, hogy jóval kevésbé tartják az emberek ezt egy fontos problémakörnek, mint amennyire valójában az. És egyáltalán nem vizsgálják ennek sem a gazdasági, sem a társadalmi következményeit, hanem mindenki arra gondol, hogy igen, igen, a digitalizáció egy fontos kérdés, de majd a gyerekeimnek. De nem, a digitalizáció a mi korosztályunknak, a ma munkavállalóinak is egy fontos kihívás, amivel lépéseket kell tenni az államnak, lépéseket kell tenni a vállalkozásoknak, mint munkáltatóknak, az önkormányzatnak, de a munkavállalóknak is ahhoz, hogy ebbe a megváltozott gazdasági térben is megtalálja mindenki a megfelelő munkahelyet, mert hogy ezek a munkahelyek át fognak alakulni, az teljesen egyértelmű, és nem holnap, hanem gyakorlatilag ma már zajlik ez az átalakulás. Székesfehérvár mennyire tudja könnyen venni az akadályokat?
Én úgy látom, hogy az ipar a technológiai váltás tekintetében ezt jól és gyorsan veszi, legalábbis ami a nagyipart jelenti. Ahol én gondot látok, az a KKV szektor, ott biztos, hogy nagyobb erőfeszítésekre van szükség, és ott is érzékelem azt a problémát, hogy nem feltétlenül érzik a vállalkozások, hogy ez már az ő mai kihívásukat is jelenti. A másik probléma, hogy adott esetben a tőkehiány miatt nem tudják ezeket a nyilván drága technológiai fejlesztéseket megvalósítani. Az utóbbira szerintem egy nagyon jó megoldás a fejlesztési bank által Fehérvárra létrehozott székesfehérvári befektetési alap. Ez a befektetési alap 5 milliárd forintos keretösszegben pont ezeknek a cégeknek többek között ilyen technológiai váltásokhoz is tud majd különböző tematikájú támogatásokat biztosítani. Ezeknek a működése tavasszal el fog kezdődni, én bízom benne, hogy ezen a területen is előrelépést fog jelenteni. És hát az is látszik, hogy a munkavállalói kör tekintetében is van mit tennünk, hiszen majd el fog hangozni, hogy jóval több mint 60% az embereknek nem gondolja úgy, hogy ez az ő életére hatással lesz, pedig hatással lesz, és nem csak a munkahelyére lesz hatással, hanem a mindennapi életre is hatással lesz. Amikor a saját családi ügyeit intézi, adott esetben a pénzügyeit intézi, vagy adott esetben el akar menni színházba, majd föl akar szállni majd egy helyi járatú autóbuszra, mind-mind olyan terület lesz, ami a digitalizáció, mint tudás nélkül egyre kevésbé lesz használható bárki, akár a magánélet vonatkozásában is szempontjából. Tehát azért tartom fontosnak ezt a kutatást és ezt a konferenciát, mert egyértelműen bebizonyítja, hogy jóval nagyobb szerepet kell adni a kommunikációnak és a konkrét lépéseknek is, és visszaigazolja, hogy milyen fontos volt az Alba Innovár létrehozása, milyen fontos volt, hogy az Alba Innovár nem csak a fiataloknak szól, hanem a felnőtt képzésben is megjelenik, milyen fontos a titkokháza és az okos tanterem rendszer, vagy éppen a robotika labor rendszernek a kiépítése az Óbudai Egyetem Alba Régió Műszaki Karán. Biztos, hogy évekkel megelőztük e tekintetben az ország többi városát. Ez egy versenyelőny, ezt a versenyelőnyt kell az itt élők boldogulása tekintetében jó értelemben véve kihasználni, és őket ebben az átalakulási folyamatban, akár a képzések tekintetében is segíteni és támogatni, de leginkább első körben úgy látom, hogy a szemléletformálásban lesz erre szükség. Cserpakovics András kiemelte, mindezzel az ország többi városát megelőzte Székesfehérvár, ezt a versenyelőnyt kell kihasználni az itt élők boldogulása érdekében. Domokos Tamás, a Kodolányi János Egyetem tanszékvezetője a főbb trendekről beszélt. Azt látjuk, hogy ebben a megváltozott gazdasági és egyben természetesen majdani, meg mostani társadalmi realitásban is, ezért a globális hálózatok megjelenése minden szinten jelen vannak. Ez miért fontos? Azért fontos, mert amikor ipar 4.0 megoldásokról beszélünk, és a hálózatoknak a szenzorokon keresztüli, vagy a vállalati termelési folyamatoknak a hálózatok a szervezéséről beszélünk, ilyen-olyan fejlettségi szinten, akkor azt is tudnunk kell, hogy mögötte az emberi társadalom is hálózatban szerveződve jelenik meg ma már előttünk, hiszen pontosan tudjuk, hogy hogyan működnek ezek a különböző emberi kapcsolatok, akár a kommunikációs részét nézzük, akár bármilyen más, vagy az érzelmi részét is nézzük, hogy ezek hogyan húztak be minden napjainkban az elmúlt 15-20 évben. Tehát a personális, a vállalati, az ellátási lánc, a kommunikáció mind gyakorlatilag globális hálózati rendszerekben működnek a vertikális struktúrákkal szemben. Nyilván ez azt is jelenti, hogy amikor be akarunk majd avatkozni ilyen típusú folyamatokba, hiszen nyilván azért készítünk kutatásokat, azért próbálunk fejlesztési programokat generálni, hogy valamilyen módon befolyásoljuk a társadalmi, gazdasági, akár politikai realitásokat rögtünk, akkor azt is látnunk kell, hogy nem feltétlenül a hierarchikus struktúrákon keresztül tudunk majd hatásokat kiváltani, hanem sokkal inkább gyakorlatilag ezeken a horizontális rendszereken keresztüli hatásokkal lehet jelenleg. Ugye nem részletezem, öregedő helyi társadalomban, fogyó népességgel, adottsággal kell számolnunk, hosszú távon jelenlévő adottsággal számolnunk. Fogyó munkaképes korú népességgel és a munkaerő tartalék végével kell számolnunk, pontosan ismerjük, tudjuk ezeket a jelenségeket. Azt is látjuk, hogy a aktív népesség 70%-a foglalkoztatva van. Ezt is tudjuk, innenfélyen nincs foglalkoztatás gyakorlatilag ezek a modern európai vagy nyugati társadalmakban sem.
Azt is látjuk, tudjuk, hogy az ipari innovációk, az okosipari megoldások, az ipar 4.0 eszközei, hálózati erőforrásai hogyan bővülnek napról napra, évről évre, sőt akár óráról órára, hiszen nem győzünk tapadni a fejünket Fehérvár gazdaságok vonatkozásában sem, hogy ki, mikor, mit jelent be, milyen új típusú eszközöket, új típusú szenzorokkal kifejlesztett egyedi megoldásokat. Ezeknek örülünk ezeknek a sikereinknek, tehát látjuk, hogy azért ez a része bővül, halad előre az itt maga iparág. Lehet azon gondolkodni, hogy melyik az, amelyik gyorsabban, lassabban, hol tudjuk segíteni ezeket a folyamatokat, de azért ezek örömtelik így híre. De mit látunk? Másik oldalról azt látjuk, hogy elhangzott az oktatás a képzés folyamat. Azt látjuk, hogy túl korán lezárulnak a tanulmányok a fiataloknál. Gyakorlatilag ezt egy picit értjük is, hiszen azért a munkaerőpiacra való bevonódás az egy alapvető emberi szükséglet. Volt egy időszak, amikor nagyon túlzottan sok időt töltötte fiatalok egyébként a felsőoktatásban az expanzió idején. Tudjuk azt, hogy azért 10 évig eltöltött felsőoktatási tapasztalat nem feltétlenül vált a munkaerőpiacon belül a beválás szempontjából hatékonynak, de azt is látjuk, hogy ma inkább túl korán kezdenek el lezárulni ezek a folyamatok. Tartósan kiszoruló csoportokat is látunk. Az egy kérdést el kell dönteni, akár nemzetstratégiai szempontból is, hogy ezek a csoportokkal szociális kérdésként foglalkozunk-e, vagy munkaerőpiaci kérdésként foglalkozunk. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos döntési pont lesz a gyermekműszakban. Látjuk, hogy nagyon alacsony, megerősített a kutatási, a képzési, az átképzési hajlandóság. Igazgató előadásában hallottuk, hogy hát keresni tudunk ezek a dolgokról, de nem is akarunk többet. Ez az a megatartás, ami attitűd jellegű problémává válik, és ennek a befolyásolása, a módosítása azért sokkal nehezebb munka, mint az egyszerű információkérdésre. De azt is látjuk, hogy mindezen folyamatok a hálózatokban való kommunikáció nagyon erős kiszolgatottságot is generálnak az emberek életében. Nem is tapasztaltam arról, hogy mindez a vállalati szférában hogyan csapódik be. Én gyanítom, hogy ott is egyfajta erős kiszolgatottságot jelentenek a hálózati kommunikációknak a hiátusai, esetleg a partnereknek a nem megfelelő hálózati kommunikációs ügység. Ugye csak utalnék mondjuk a Cambridge Analytica balhíra, hogy hogyan lehet választási folyamatokat mondjuk ilyen típusú adatokból, emberek által, magukról közzétett információk alapján módosítani, befolyásolni. Ezek nyilván, ez a kiszolgáltatottság ezekben a hálózatokban nagyon erőssé tudnak válni mindenfajta vonatkozásban. Van még mit tenni tehát a témában. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Szép estét kívánok. Viszontlátásra.